Sziasztok! Ez itt az első Ativájkos termékismertető, egész pontosan erről az egérről van szó. Azt kell tudni róla, hogy egy viszonylag olcsó vezeték nélküli egér, abszolút prémium minőségű kialakítással, kapunk itt egy ilyen csúszásgátló kis tappancsot, hogy ne csúszunk ki a kezünkből, van egy görgőnk, ami megnyomható, van egy gombunk, ami az egér érzékenységének az állítására szolgál, 800-tól 4000 dpi-ig, kék lézert használ és egy darab kétás elemet. Azt ígéri a gyártó, hogy erről az elemről akár másfél évig is működik, és van még itt egy előre és egy vissza gombunk. Előnye neki, hogy az ilyen lapátkezőek is viszonylag jól tudják használni, mint én. Abszolút kielégítő a használata, nem ugrik meg, és tök jól mozgatja a kurzort.